Szerintem minden osztály megérkezett már. Áhítatunk kezdetén egy éneket fogunk tanulni. A szöveget kivetítjük nektek, figyeljétek, hallgassátok, és aztán majd, amikor úgy érzitek, csatlakozzatok be. Rendben? Szívemet átadom én, ó, nézd, leteszek mindent lábad elé, mi nélküled benne volt kár és szemét. Uram, szívemet átadom én. A szívemet átadom én. Ó, nézd, könyörög lelkem új életért, és elhiszem üdvömért véred elég. Uram, szívemet átadom én. Próbáljátok ti is énekelni. Szívemet átadom én. Ó, nézd, leteszek mindent lábad elé, mi nélküled benne volt kár és szemét. Uram, szívemet átadom én. A szívemet átadom én. Bátran. Ó, nézd, könyörög lelkem új életért, és elhiszem üdvömért véred elég. Uram, szívemet átadom én. Még az első verszakot egyszer. A szívemet átadom én. Ó, nézd, leteszek mindent lábad elé, mi nélküled benne volt kár és szemét. Uram, szívemet átadom én. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Uram, nyisd meg ajkamat. Áldjuk az Atyát, a Fiút, a Szentlélekkel együtt. Csendesedjetek el, és tudjátok meg, hogy én vagyok az Isten. Magasztalnak a népek, magasztal a föld. A seregek Ura velünk van. Jákób Istene, a mi várunk. Hajtsuk meg a fejünket és imádkozzunk. Úr Jézus Krisztus, olyan hálásak vagyunk azért, hogy itt lehetünk Te előtted. Köszönjük neked, hogy Te tanítani szeretnél minket ezen a reggelen is, és leginkább azt, hogy mindig van szavad hozzánk. Nyisd meg a mi szívünket, hogy rád figyeljünk, tisztítsd az elménket, hogy eltűnjenek azok a gondolatok, amelyek másfelé terelnénk a mi figyelmünket. Amen. Az Úr legyen veletek.
Mondjuk el közösen a Luther Mártontól tanult reggeli imádságunkat. Hálát adok neked, mennyei Atyám, szeretett fiad, a Jézus Krisztus által, hogy ma éjjel minden kártól és veszedelemtől megőriztél. És kérlek, őrizd meg engem a mai napon is a bűntől és minden gonosztól, hogy minden cselekedetem és egész életem tetszésedre legyen. Mert én magamat, testemet, lelkemet és mindenemet kezedbe ajánlom. Szent angyalod legyen velem, hogy a gonosz ellenség erőt ne vehessen rajtam. Amen. A mai igét a Filippi beliekhez írt levélből olvasom. Ellenben azt, ami nekem nyereség volt, kárnak ítéltem Krisztusért. Sőt, most is kárnak ítélek mindent Krisztus Jézus, az én Uram ismeretének páratlan nagyságáért. Ő érte kárba veszni hagytam, és szemétnek ítélek mindent. Hogy Krisztust megnyerjem, hogy kitűnjék rólam ő általa. Nincsen saját igazságom a törvény alapján, hanem a Krisztusba vetett hit által Istentől van igazságom. A hit alapján, hogy megismerjem őt és a feltámadása erejét. Amen. Kiírtam nektek az igét, hogy a szemetekkel is figyeljétek, és bizonyára feltűnt számotokra, hogy az énekben is voltak olyan szavak, amik aztán ismétlődtek a ma reggeli igében. Ezeket alá is húztam. Kár és szemét. Ezeket a sorokat Pál apostol tanítja számunkra, és ahhoz, hogy megértsük, hogy miért is beszél ő szemétről, meg olyan dolgokról, amire azt mondjuk, hogy kár, egy picit őt is ismerjük meg. Bizonyára már sok mindent hallottatok róla hittanórán. Leginkább az feltűnő, hogy az ő neve nyilván eredetileg nem egy apostol, nem úgy születik valaki, hogy apostol lesz, és nem is Pálnak hívták, hanem Saulnak. Ez azért érdekes, mert ebből már is lehet látni, hogy ő egy olyan családba született, ahol nagyon fontos volt a szülei számára az, hogy a hagyományokat megtartsák. Mert ha most megkérdezném, bizonyára mindannyian tudnátok, hogy hol is halljuk a Bibliában először azt a nevet, hogy Saul. És meg is kérdezem, tudja-e valaki? Saul. Hát ezt nem is hallottam, de annyit hallottam, hogy nem volt olyan helyes, akkor segítek. Jó, egy-két kéz van csak fönt. Na még azért akkor itt közel vagy. Így van, Saul is ott volt, de legelőször a Bibliában, képzeljétek el, a legelső királyt hívták Saulnak. Na hát, és ennyire tisztelték a Saulnak, Pál apostolnak a szülei a hagyományokat, a törvényeket, és mindent, ami a zsidó néphez kapcsolódik, hogy a gyereküknek ezt a nevet adták. Bizonyára a ti szüleitek is, mikor megszülettetek, volt valami oka, hogy azt a nevet választotta nektek, amit kaptatok. Tehát, ha megkérdeznétek, meg tudnák indokolni. Vannak olyan felnőttek, akik direkt olyan nevet adnak, ami bibliai név, van, aki magyar nevet szeretne, van, aki csak egyszerűen egy szépen csengőt, ami jól megy a vezetéknevetekhez. Na szóval Pál egy olyan családba született, ahol nagyon szerették az Úristent, és igyekeztek a törvényeket megtartani. Na, mit tudunk még róla? Képzeljétek el, ugyan azt mondom, hogy a zsidó hagyományokat nagyon tisztelték, valóban az ő családja egy zsidó származású családja volt, de az apukája, nem tudjuk hogyan, mégis kapott római polgárjogot. Na hát ez csak azért érdekes, mert a zsidók ilyet nem nagyon szoktak, hogyan szerezte, meg lehetett ezt venni is, nem tudjuk a hogyanját, de ezáltal, majd a későbbiekben, ha tanultok Pál apostolról, érdekes lesz, hogy megemlíti majd a Biblia, és sok szempontból fontos lesz számára, hogy ő római állampolgár volt.
Tehát az anyukája zsidó származású volt. Ide írtam egy ilyen fura szót, hogy Gamálielnél tanult. Hát mondhatnánk, lefordíthatnánk úgy, hogy ugye ti azt mondjátok, hogy ti a Hunyadiban tanultok. A szüleitek beirattak titeket ide, mert tudták, hogy ez egy olyan iskola, ahol minden fontos dolgot meg fogtok tanulni 14 éves korotokig. Hát az ő szülei, Saul szülei arra gondoltak, hogy nekik az a legfontosabb, hogy nyilván megtanuljon írni, olvasni, de ott nem voltak még iskolák abban az időben, tehát aki tanítani szerette volna a gyerekét, a Bibliáról tanultak, bibliai történeteket tanultak írni, olvasni, és magyarázni is. Szóval ez a Gamáliel, mint egy professzor, mondhatnánk a mai napon, nem csak ismerte az írásokat, hanem tanította is. És annyira megszerette az írásokat is, az írások tanulását is, erről való beszédet Pál apostol, hogy aztán beállt a farizeusok közé. Na, ezt a szót is hallottátok már. Leginkább, amikor mondjuk Jézusról van szó, és elfogják Jézust, és ugye elítélik, és ott vannak a farizeusok és az írástudók, tehát ilyen negatív értelemben hallunk róluk, de eredetileg ők nagyon szerették volna megérteni az Istent, és betartottak mindent aprólékosan, és azt írtam, hogy még Pál apostol is, tehát a törvényt nagyon betartotta az egész család, és ő is. Hát a szemétről olvastunk, énekeltünk, hát ez mindenki számára egyértelmű, sőt, ugye múlt héten a teremtés hete volt, többször hallottunk arról, hogy a földünkön mennyi szemét van, mennyire nem oda rakjuk őket, ahova kellene, és hát, hogy nagyon felhalmozzuk. Tehát a szemét szót nagyon magyarázni nektek nem kell, hiszen otthon is találkoztok vele. Vagy hogyha olyan helyre mentek, ugye megjegyzitek, jaj, valaki szemetelt. És ugye ezt hallottuk, hogy kár és szemét. Valamit kárnak és szemétnek ítélt meg Pál apostol. De mire mondjuk, hogy valamire, hogy kár? Hát egy-két példát írtam. Hát amikor valamit megteszünk, és nem úgy sikerül, ahogy szerettük volna, azt mondjuk, hogy ebbe kár volt energiát fektetni. Vagy mondhatjuk, hogy kár, hogy nem látogattam meg, amíg élt. Én ilyet sokat hallottam emberektől, felnőttektől, hogy olyan sok dolga volt, hogy nagyon keveset látogatta mondjuk a szüleit, vagy valami ismerősét, aztán már meghalt, és nem volt rá ideje. Vagy kár, hogy nem azt csináltam, amit kellett volna. Ugye van, amikor mondanak a szüleink otthon nekünk valami utasítást, és arra gondolunk, jaj, de kár, hogy nem csináltuk, amit mondott anya. Akkor nem ez lett volna a vége. Vagy kár, hogy a rosszat választottam a jó helyet. Kár, hogy nem tanultam eleget, akkor jobb lett volna a dolgozatom vagy a feleletem. Ilyet éreztetek már? Nem. Nagyon jó, ha nem. Szóval sok mindenre mondjuk azt, hogy hát kár volt ezt megtennünk, vagy kár, hogy ezt elhalasztottuk. Tehát valami cselekedetünkre utal, amit vagy megtettünk, vagy nem. És valami más kellett volna tennünk helyette. És akkor visszatérünk erre a képre, hogy mi az, ami kár és szemét a mi életünkben. Mert hogy Pál apostol erre gondol, hogy nem amit eldobsz az utcán, vagy beledobtok otthon a szemetes kosárba, hanem hogy valami az ő életében olyan dolog volt, sok olyan dolog, amire azt mondta, ez kár és szemét kidobandó, kár volt ezzel foglalkoznom, nem kellett volna ezt csinálnom. Na de miért gondolhatta ezt? Mert hogy képzeljétek el, a szívünkbe is kerülnek olyan dolgok, amire azt mondhatjuk, hogy ez szemét. Hát ennek nem kellene, hogy ott legyen. Mert hogy ha Jézus szívére gondolunk, akkor a Jézus szíve nagyon tiszta volt. Csak jó tulajdonságokat tudnánk elmondani. És lehet, hogy emlékeztek arra, mert negyedikesek is vannak, amikor a pici szív történetéről beszéltem nektek, amikor ő kis piszkos szívnek hívták. Sok-sok olyan dolgot tett, ő is, meg a körülötte lévő kis szívek is, ami rossz volt. Na hát sok mindent tudnánk sorolni, hogy milyen rossz dolgokat tudunk tenni, de hogy egy szívben lehet sok gonoszság, lehet sok olyan indulat, olyan bántás, olyan szavak,
képzeljétek el, még olyat is mond a Biblia, hogy a szív teljességéből szól a száj. Tehát ami a szívedben van, úgy fogsz te megnyilvánulni a szádon keresztül. Ha a szívedben nagyon sok rossz dolog van, akkor nem fogsz szépen beszélni, kedvesen, szeretettel, hanem akkor fogsz csúnyán beszélni, akkor fogsz gonoszul odaszólni a barátodnak, vagy az osztálytársadnak. Akkor tudunk szépen beszélni, szeretettel, kedvesen, ha a szívünkben szeretet van. És úgy tud a szívünkbe szeretet lenni, ha oda beköltözik az Úr Jézus. Szoktak olyan képet is használni, hogy úgy kell elképzelni a szívünket, mint egy szobát. Bizonyára láttátok már a szobátokat rendetlenül. Hát szerintem a szüleitek is. Én is sok rendetlen szobát láttam, hiszen 3 gyermekem van. Tehát láttam rendetlen szobát. Így képzeld el a szívedet is. Ha nincs benne az Úr Jézus, csupa rendetlenség van benne. Semmi nincs a helyén, össze-vissza van minden, le van haigálva. És nyilván, hogyha rendetlenség van a szívünkben, akkor az életünkben sem tud rend lenni. De amikor az Úr Jézus beköltözik a szívünkbe, elkezd rendet rakni. Elkezd olyan dolgokat beletenni, amitől egyre szebb lesz a szívünk, kitakarítja a nem odavaló dolgokat. Szép dolgok, jó dolgok lesznek ott. Szeretet, kedvesség, türelmesek leszünk, jóságosak. Ugye hallottátok a Teremtés hetében is, ugye a lélek gyümölcsét, elkezdi a testünk, a szívünk teremni ezeket a gyümölcsöket, supa jó dolgot, mert rend van a szívünkben. És ezt a rendet csak az Úr Jézus tudja megtenni. Azt írtam még ide, hogy a szívünk, hogyha szennyes, a szemünk is homályos lesz. Hogyha valakinek nincs rend a szívében, akkor mindenhol rossz dolgokat lát, és akkor mindig csak panaszkodik, mindenkit csak szíd, de hogyha itt rend van, akkor meglátjuk, hogy milyen sok jó dolog történik az életünkben, meglátjuk, milyen kedves emberek vannak körülöttünk, és hogy milyen sok dologért lehetünk hálásak. Ugye arról beszéltem, hogy valamiért megváltozott a neve Saulnak, és Pál apostol lett belőle. Vannak, akik már tanulták, amikor Pál apostol Damaszkuszba igyekezett. Képzeljétek el, ugye mondtam, hogy nagyon szerette a törvényeket, betartotta, és egy nagyon kiemelkedő farizeus volt, üldözte a keresztényeket. Ez azt, ugye milyen érdekes, hogy szerette Istent, be akarta tartani és betartotta a törvényeket, és mégis, amikor Jézusról hallott, körülbelül Jézus idejében, meg egy kicsit utána élt még Pál apostol, azt nem tudjuk, hogy találkoztak-e, de az is lehet. De amikor Jézusról hallott, és utána ugye lettek Jézusnak apostolai, tanítványai, hát ő azt mondta, hogy ezeket az embereket el kell kapni. Nem szabad, hogy ők éljenek. És ugye itt megemlítettétek István vértanút, ott volt az ő kivégzésénél is. Tehát megvárjuk, míg a lányok itt elpakolgatják a zsebkendőket, és ide figyelnek. Tehát Pál apostol nagyon rossz dolgot tett, és ezekre mondja aztán, hogy ez mind nagyon csúnya volt, amit tettem. Hát üldöztem azokat az embereket, akik szeretik az Úr Jézust, akik róla beszéltek. De hát tántoríthatatlan volt, így élte a mindennapját. Felkelt, gonosz indulattal a szívében, üldöznöm kell a keresztényeket. Ezek gonoszak, és Jézus is egyébként nem volt ő Isten fia. És megkereste azokat a helyeket, ahol keresztény emberek összegyűltek, és volt, akiket börtönbe zártak, volt, akiket meg is köveztek. Aztán egyszer Isten úgy gondolta, hogy ez így elég. Nem jó neki, hogy így él. És ahogy így ment a lován, megjelent neki az Úr Jézus látomásban. Hát olyan fényesség volt, hogy annyira megijedt, hogy leesett a lováról. És azt mondta az Úr Jézus neki ebben a látomásban, hogy Saul, Saul, miért üldözöl engem? 3 napra megvakult az akkori Saul, és aztán rájött arra, nyilván nem magától, mert nem magunktól tud megváltozni a mi szívünk, hanem az Úr Jézus által, hogy nem jó az az út, amelyen ő jár. Másként kell élnie. Hát, hogy ez az Úr Jézus, ez valóban Isten fia. És ezt hívjuk úgy, hogy párfordulat. Lehet, hogy már hallottatok is erről, de ha nagyobbak lesztek,
akkor bizonyára fogjátok használni, vagy halljátok szüleitektől, tanároktól. A párfordulat ezt jelenti, mikor valaki annyira megváltozik, hogy eddig gonosz dolgokat tett, most meg jó dolgokat tesz. Tehát teljesen ellentétes dolgokat, és erre ezt a kifejezést használjuk, hogy párfordulat. Ez a Bibliából származik. És képzeljétek el, ez a Pál apostol annyira lelkes volt, annyira mindent Jézus Krisztusért tett utána az életébe, hogy itt most csak egy térképet láttok, évekig utazott. Ezek a nyilak azt jelentik, hogy elindult, elment egyik városba, másik városba, nagyon nagy távolságokat megtett, nagyon sokat hajózott, és ahova elment, mindenhol Jézusról beszélt. Arról, hogy csak ő az, aki megtisztíthatja a mi szívünket, és megváltoztathatja az életünket. Hát először el tudjátok képzelni, milyen furcsán néztek rá, mikor megérkezik egy olyan ember, akitől félnek. Jó, itt van, biztos elkap minket, és börtönbe zár, és bizonygatnia kellett. Nem, most már én is szeretem az Úr Jézust, megértettem, amiről beszéltetek eddig. Szóval az egész élete innentől kezdve arról szólt, hogy Istenről beszélt, az ő szeretetéről, és mindenhol hirdette az igét. Képzeljétek, sokszor börtönben is volt. És ott sem siránkozott ám, hát még ott is Istenről beszélt, képzeljétek. Volt, amikor azt írja a Biblia, hogy még énekelt is, Isten dicsérte. És amint látjátok, még van ott mellette valaki, aki ír. Hát ő még a börtönben is azzal foglalkozott, hogy írjon azoknak a gyülekezeteknek, ahova elutazott messze földekre, hogy gyülekezetek alakultak. Mert ugye, ahol Istent szeretik, vannak gyülekezetek. Ti is jártok ugye vasárnaponként templomba, azok gyülekezetekhez tartoznak, és ahol Istent szeretik, ott mindenhol alakulnak gyülekezetek, hát ő is alapított. És aztán írt nekik levelet, mert hát ugyanúgy már nem nagyon tudott elutazni, mert nagyon nagy távolságok voltak, de levelezett a gyülekezetekkel. Elmondta, hogy mit, hogyan tegyenek, segítette őket. És itt is egy olyan képet látunk, ahol nyilván neki erről szólt az élete, hogy figyelt Istenre, és hogy hogyan tudna segíteni az embereknek, akik a környezetében vannak, meg nagyon sok levél van a Bibliában, amit írt így a gyülekezeteknek, amiből például én is olvastam most. Például a Filippi beliekhez írott levél, de írt Rómába, vagy Efézusba. Ha forgatjátok majd a Bibliát, megkereshetitek, és így van benne, hogy Pál levele, mondjuk a Filippi beliekhez, vagy Pál levele a Róma beliekhez. Majd nézegessétek meg otthon. Hát mi akkora fontos, hogyha azt mondja Pál, hogy Krisztusért kárnak és szemétnek ítélek meg mindent, amit eddig tettem. Hát az a fontos, hogy megismerjük az Úr Jézust. Az a fontos, hogy hasonlóvá váljunk hozzá. Ugye úgy tudunk valakihez hasonlóvá válni, hogyha elkezdünk olyan dolgokat szólni, vagy cselekedni, mint ő. Tehát akkor tudunk hasonlítani az Úr Jézushoz, hogyha a szívünket megengedjük neki, hogy kitakarítsa, ezáltal akkor már szépen beszélünk, kedvesen, szeretettel, és cselekedni sem cselekszünk olyanokat, ami fáj a másiknak, amivel bántunk másokat, mert nagyon jól átgondoljuk ezeket, hogy miket tehetünk, és miket nem. Ez nem azt jelenti, hogy nem fordul soha olyan elő, hogy mi nem vagyunk mérgesek, vagy nem jön ki mégis olyan dolog a szánkon, ami egy kicsit hangosabb, vagy mérgesebb, de hogy ezeket aztán újból és újból elmondhatjuk az Úr Jézusnak imádságban, hogy Jézusom, olyan csúnyán viselkedtem ma, segíts nekem, hogy bocsánatot kérjek azért, hogy így szóltam. Vagy segíts nekem azért, hogy legközelebb ne így cselekedjek az osztálytársammal, a barátommal. Szóval mindig lehet bocsánatot kérni, és az Isten bocsánatot ad nekünk, és újból megtisztítja a mi szívünket. Amen. Hajtsuk meg a fejünket, és imádkozzunk. Hálát adunk, Úr Jézus, hogy Te vagy az, aki meg szeretnéd, és meg tudod tisztítani a mi szívünket. Te látod, hogy kinek a szívében milyen rendetlenség van, milyen káosz, de azt is látod, hogy mennyire szeretnénk rendet
teremteni benned, de mi erre képtelenek vagyunk. Csak veled, csak a te segítségeddel lehet rend a mi szívünkben. Kérünk, hogy te költözz a mi szíveinkbe, te rakj ott rendet, te segíts nekünk úgy szólni a mi szánkkal, hogy az hasonlóvá legyen hozzád, úgy cselekedni, hogy az a te dicsőségedre legyen. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. És akkor kérem Tibor bácsit és Ági nénit. Az áhítatunk elején éneket fogjuk elénekelni. Hát akkor Ági néni. Akkor még megmutatom nektek, hoztam még egy bibliai igét, ami arról szól, hogy minden féltve őrzött dolognál jobban őrizd meg a te szívedet. És hogyha lapozgatjátok a Bibliát, nagyon sok olyan igét fogtok találni, ami a szívvel kapcsolatos. És akkor megérkezett Tibor bácsi. Szeretettel köszöntöm mindnyájótokat ezen a gyönyörű péntek reggelen. Köszönöm szépen Anita nénnek az igei szolgálatot, Ági nénnek és Tibor bácsinak pedig a zenei közreműködést. Örömmel hallottam itt az aulában ülőktől, hogy szépen énekeltek, figyelemmel és fegyelemmel voltatok, és feltételezem, hogy az osztályteremben ülők is hasonlóképpen voltak velünk együtt lélekben is. Mindenkinek szép napot kívánok, kitartást, már péntek van, reméljük a hétvégén jó idő lesz, és tudtok kikapcsolódni, pihenni,
játszani. Jó egészséget, Isten áldását kívánom mindenkinek a mai napra, a hétvégére. Erős vár a mi Istenünk, viszontlátásra!